92. október 1-jében kerültem a Szekszárd megyei Jógóváros önkormányzat hivatásos tűzoltóság állományába, általános főállodói státuszba, de mivel alapfokú tűzoltó tanfolyamon nem rendelkeztem, így tűzoltási műszaki mentési feladatokat csak felügyelettel láthattam el, és ebbe azért nagy segítséget kaptam a gyakorlott tűzoltómúltal rendelkező kollégáktól. Tehát felügyelet mellett beosztott tűzoltói feladatokat láttam el, addig még a tűzoltó alaptanfolyami képesítést meg nem szereztem. Szekszárd város közgyűlése a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság egyetértésével 2006. január 1-jével tűzoltóparancsnokká neveztek ki, és 6 évig, mint tűzoltóparancsnok tevékenykedtem szekszárdi tűzoltóság élén. április 1-től a szekszárdi katasztrófavédelmi kirendeltség vezetői beosztásába kerültem, majd 2013. szeptember 1-től pedig a Paksi katasztrófavédelmi kirendeltség vezetője lettem, és a mai napig a kirendeltség vezetői feladatokat látom el itt Pakson. Én úgy érzem, ahhoz, hogy valaki ilyen hosszú ideig a pályán maradjon, kell egy elhivatottság, kell egy szakma szeretet, kell egy emberi kitartás, és ahhoz, hogy tényleg egy jó kollektíva, oszlopos tagja legyen valaki, ahhoz viszont kell egy jó kollektíva is. Én úgy érzem, hogy Szekszárdon és Pakson is jó csapatban, jó kollektívában dolgoztam. Állami szintű kitüntetést vettem át a belügyminisztériumban 16-án, augusztus 20-ai ünnepség keretében. Én úgy érzem, hogy ez a kitüntetés, ez egy csapatmunka eredménye. Igaz, hogy én vettem át ezt a kitüntetést, de ahhoz, hogy ezt elérjem, ahhoz egy közösségnek is a háttérben ott kellett lenni. Érzem, hogy csapatmunka eredménye. Ebbe bele tartozik a szekszárdi, a dombóvári, a paksi kirendeltség, tűzoltóságok állománya, megyei igazgatóságok, a korábbi előjáróim, vezetőim munkásságai.